Na, sziasztok! A komment. Babát vársz. Hát ezt megkapom párszor. Hát ne értsetek félre, én egy elég humoros lány vagyok, és tudom, hogy nagyon sokan belém kötök, meg stb. Én tudom, hogy nem vagyok tökéletes. Hát nem vagyok terhes, elárulom nektek, sőt, azt is elárulom, hogy nekem babám se lehet már. És van genetika, illetve van az embernek egy munkája, van egy gyereke, van háztartás, és a fasznak van kedve már még utána nekiállni, torrázni. Örül, hogy él. Azt kell, hogy mondjam. Figyelj, ez van rajtam pár plusz kiló, sőt elmondom nektek, még van striám is, bassza meg. Nem 1, 2, nem 3. De nem érdekel. Tudjátok, mi a lényeg? Az, hogy az ember el tudja magát fogadni olyannak, amilyen, és szereti magát. És ez egy igazán fontos dolog. Szóval nyugodtan meg lehet sérteni, amit én nem veszek sértésnek, mert ízlések és pofonok. De ezt véssétek jól az eszetekbe. Nőnek nem egyszerű lenni.